Sziasztok, szép napot nektek, üdvözlünk titeket itt a csatornánkon ismét. Ahogy láthatjátok itt a csomagolásokból, a Sensei webfelületéről rendelt az egyik hozzátartozónk. Ez a Sensei, amit én tudok róla, elsősorban egy nagyon-nagyon olcsón adja azokat a termékeket, amiket a weboldalán, illetve az áruházában árusít. Csajos dolgok, ilyen home, illetve férfi dolgok is vannak, de főként inkább csajos és ilyen home-os cuccok vannak benne. Ezeket ki fogom bontani gyorsan, ezeket a csomagokat, és akkor megnézzük, hogy mik érkeztek jelen pillanatban erről a weboldalról. Nézzük először ezt a nagyobb dobozt, ki fogom bontani. Ez a nagy doboz az így néz ki. Sensei Shop Online, sensei.com, ott van a weboldalnak az elérhetősége. Fel fogom szépen bontani. Belenézek, hogy van ebbe bármilyen dolog, ami így nyílik ki. Na, elég szép nagy dolgok vannak benne, így ezt ki is nyitottam. Ez egy napszemüveg tartó első körbe, amit rendeltünk onnan. Itt a hátulján látható az ára, gondolom én, hát 2 euró, 3 euró van megjelölve, forintban nem látom, de itt rajta van a, ja, felülről a harmadik, igen, 1095 forintba került. Egy ilyen műanyag kis szemüvegtartó, itt van benne középen egy ilyen, ugye itt az orrészt megformázó kis műanyag nyílás, ahova bele tudod helyezni a napszemüveget. Ez nyáron jó, hogyha ugye olyan helyre mész, ami esetleg strand vagy ilyenek, nem azt mondom, hogy nem ázik be, de nem feltétlenül mázgálódik össze a szemüvegnek a kerete. Ez az első, amit így ki tudok itt venni. Nézzük, mi van még itt. Ezt innen kiveszem. Ez a számba kicsibe, ezt ki fogom nyitni. Ez a következő, ez egy női napszemüveg. Rajta vannak a kis címkék, aminek rajta kell lenni. Ez ilyen kicsit ilyen macskaszem ívelésű szemüveg. Mindjárt megmutatom közelről a kamerába. Fekete színű amúgy, végig egy fém kerettel van ellátva, elég jó masszívnak tűnik. Nézzük, mi van itt rajta, árba, ja, ez nem. Ezt majd ki fogjuk szépen csomagolni. Árban ez a szemüveg 1795 forint volt. Mutatom itt a kamerába. Jó, így néz ki még egyszer ez a kis szemüveg, amúgy elég kis dizájnosnak tűnik, majd meglátjuk, hogy felvéve milyen lesz. Leteszem ide megint oldalon. Ezek ilyen belső dőléses kis papírok, hogy ne csúszson össze-vissza a dobozba lévő áru. Ezt kiemelem innen. A dobozt el is tesszük ide oldalra. Ez pedig elvileg egy dekorlámpa lesz. Egy ilyen Dream feliratot, álomfeliratot formázó dekorlámpa. Ez is rendesen be van csomagolva. Mindjárt ki fogom szedni a dobozból. Nem könnyen jön ki. Mindjárt meglátjuk, hogy tudunk ezen segíteni. Ezt is kihagyjuk, ezt a részét is. Nehezen jön ki. Jó, ez a doboza, amiben benne volt. Hátul itt mindenféle felirat, ugye az árutermékkódja, jó? Ez egy nagyobb doboz. Ez a Dream felirat, az így néz ki. Úgy látom, hogy falra szerelhető, itt a hátsó részén. Hát elvileg ehhez van valamilyen kis lámparész, ami világít benne. Nem tudom, megpróbálom ezt itt lehúzni, és akkor megnézni, hogy elég rendesen fel van ez ide erősítve. Ezt le fogom innen nyesni. Oké. Tehát ez az a Dream felirat. Van hozzá egy ilyen kis
égősor. Valószínűsítem, hogy ez egy ilyen kis vékony égős húzal. Megpróbálom bekapcsolni, így, ami világít, és akkor ezt fel tudod fűzni a Dream feliratra, ugye a megfelelő pontokon, ahol gondolom át lehet vezetni, vagy itt ezeken a kis lukacsos részeken, és akkor másképp próbálod megrögzíteni, de gondolom valamilyen módon körbe kell tekerni ezt a Dream feliraton, és akkor ez fog világítani. Így első körbe így egész erős a világítása. Gondolom, hogy ez a két elem megvehető olcsóbban is, két ilyen nagyobb ilyen kör alakú elemmel működik, ilyen lapos elemmel, lapos elemér. Ez így néz ki. Jó, egy Dream felirat a kis világító részével, egy szemüvegtartó, és akkor egy napszemüveg eddig, amit ki tudtunk bontani. Van még itt egy másik kis tasakunk, ugye ezt is megnézzük, mindjárt ki fogom ezt is vágni. Szépen. Nyitom ezt a csomagot is. Lássuk, hogy ebben mi van. Ebben a csomagban első körben ezek a dolgok vannak, valamint aha. Jó, azt elkirakom. Valamint még helyet foglalt benne egy ilyen kis hajcsatos megoldás. Ez Sensei hajcsatok vannak benne. Ki fogom ezt is szépen bontani ebből a tasakból. Hátul van összeragasztva. Így néz ki ez a Sensei hajcsat. 3-as, ugye együtt. Ezek ilyen kis gyöngyös megoldások, ez valamilyen, hát ilyen, nem is tudom, mire hajaz ez a kövezés, de lehet, hogy mit is akarok mondani? Hát nem tudom, így nézzük az árát. 995 forint volt ez a 3 hajcsat. Így első ránézésre egész jók, nem tudom, attól függ ugye, hogy mennyire fognak ezek kopni. Ezek nem nagyon kopnak amúgy. Hát elvileg nem kopnak, ahogy hallhatjátok, úgyhogy valószínű, hogy jó minőségű dolgokról beszélünk, leveszem el a tartóról őket, és akkor közelről is megmutatom. Ez így néz ki, ez a kis aranyszínű, gondolom ez hajba téve, azért mutatósabb, ez a gyöngyös, ez így néz ki vastagságra. Valamint van még itt ez a köves. Ez pedig így néz ki. Jó, akkor hajcsatok voltak még a táskában. Volt benne még egy ilyen kis bevásárló tatyasz, ahogy látom így elsőre. Sunshine on my mind. Az van rá nyomtatva erre a fekete tatyaszra. Ez amúgy rózsaszín, tehát ez egy rózsaszín felirat, úgyhogy ezt ne tévesszem meg senkit, lehet, hogy a kamerában annyira nem látszik. Így néz ki maga a Sunshine on my mind felirat, valamint volt benne még egy rövid gatyasz, ahogy látom, egy női rövidnadrág, ez pedig 3495 forint volt. Egy ilyen, hát egy kicsit olyan műszálas az anyaga, viszont a derek a gumis, és elég ilyen bőnek tűnik, ugye kicsit olyan szoknya formája van, leszámítva itt ezt a részt, ugye, ami a nadrágnak formázza, úgyhogy valószínű, hogy felvéve elég kényelmes lehet ez a dolog. Főleg nyáron, ugye, amikor nagyon nagy meleg van, hogy nem egy ilyen testhez álló darabot veszel, amiben hip-hop beleizzadsz, van rajta két szolid zseb itt elő. Ezt majd ugye azt fogja eldönteni, hogy fogja magát benne érezni az, aki ezt viselni fogja. Körülbelül 8000 forint értéket fizettünk ezekért a termékekért, ahogy láthatjátok, egy akciós dolgok, ugye egy kis táska, egy rövidnadrág, 3 hajcsat, napszemüveg tartóval, valamint egy ilyen Dream felirat. Ezek voltak ebben a körben a Senseiben, amit megrendelt a családtagunk. Szerintem 8000 forintos összegért nem egy rossz vásárlás volt ez, tehát nyilván ilyen kiegészítőkről, egy ruhadarabról, egy pár kiegészítőről, valamint egy ilyen home dekoros dologról beszélünk, de ettől függetlenül egész jó árba meg lehetett ezt vásárolni összességében szerintem akciósan. Körülbelül ennyit tudtam nektek erről a Sensei-es vételről bemutatni.
Köszönjük szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót is, jó vásárolgatást nektek, sziasztok!